Sziasztok, mint ígértem, hogy bejelentkezek a végén, most tényleg a végén vagyunk, és hát megint megálltam a Roland barátomnál, egyéb ügy érdekében. Gondoltam, megkérdezem tőle, hogy állunk. Hát először, mielőtt bármit is mond, mutatok valamit neki. Na hát a Roland pecája az szágok tekintetében így állunk. Úgyhogy laikusok azon gondolom észrevették, hogy ez nem vízből van benne. De figyelj, Roland, milyen a peca? Hömpölyög a hal, gyerekek. Nagyon sok hal van a tóban, tetszik. Igaz, szélsőhely, de élvezem. Tök jó. Tényleg. Örülünk, hogy itt vagy, Roland. Én örülök, hogy itt lehetek. Na szóval gyerekek, mennyi is van a végéből, Roland? Ott vagyok. 20 perc. 20 perc. Még egy 20 kiló. És ezt csinálta igazából reggel, mikor kezdtük? Már azt se tudom, hogy mikor kezdtük. 8:40? Ja, szóval azóta ezt csinálja Roland. Úgyhogy ez nem egy rossz tó, és hogyha ő képes volt erre a 2 órás vezetését, szerintem nem bánta meg, remélem. Nem voltam még itt soha. És mégis lejöttél, és egy jó pecád van, úgyhogy, úgyhogy mástól, tehát igazából a távolság tudom, hogy egy adott probléma, de higgyétek el, néha megéri, hogyha nem 5 kiló halér kell ülni 5 órát. Hát itt ez nem mondható el, ugyebár. Tehát Ölbő, PK Fish Racing, gyertek, nyomjátok, Roland vereti neki hömpölygő hal mennyiségek, már el se férnek a versenyszákokba, tehát igazából várunk mindenkit. Rolandnak meg még drukkolunk. Így van, Rolandom? Ne hal, ne! Na, sziasztok!